Az elmúlt néhány hét alapvetően ráébresztett mindnyájunkat arra, hogy viseltessünk kellő alázattal a természet pusztító erejével szemben. Évek óta abban a hitben éltünk, hogy kiszipolyozhatjuk bolygónk természeti forrásait következmények nélkül. De tévedtünk. Én tévedtem. Az a tény, hogy az első üzenetemet egy idegen területen lévő konzulátusról intézem önökhöz, híven tükrözi a világ megváltozott helyzetét. Nem csak amerikaiak, de sokan a föld különböző szegleteiből most azoknál vendégeskednek, akiket egykor a harmadik világként emlegettünk. Mikor úgy hozta a szükség, menedéket nyújtottak nekünk. És én hálás szívvel köszönöm a vendégszeretetüket.